Ebben a 2 esztendőben sok olyan dolgot hajtottunk végre, ami nem népszerű. Mondtuk valaha azt a Magyar Demokrata Fórumban, hogy népszerű feladatok következnek, hiszen miért fogalmaztunk úgy, hogy az ország érdekében akár feláldozni is hajlandók vagyunk a saját politikai pártunkat. Remélem, hogy erre nem lesz szükség, de amikor ezt megfogalmaztuk, akkor éppen ezt fogalmaztuk meg, hogy párt érdekekből nem fogjuk az országot feláldozni, ha kell, inkább fordítva. Éppen ezért az egyetlen lehetséges utat választottuk, azt, ami az átalakulást jelenti. Sokszor elmondtuk, de talán nem árt, hogy igenis nehéz örökséget kaptunk. Mi nem vonjuk kétségbe azt, hogy Magyarországon a retorziós időszakot követően 1963 után nem enyhültek a viszonyok folyamatosan, és ott 68-ban nem voltak rekordkísérletek. És hogy Magyarországon az politikai és gazdasági helyzet jobban alakult, mint a szomszédországokban. De hát kérem, minek köszönhető ez? 1956-nak! Ne legyünk már annyira hálásak az elmúlt rendszernek, hogy azt higgyük, hogy ők maguktól jöttek erre rá. Kérem, 1956-ban, amikor Kádár Jánost elvitték Moszkvába Münich Ferenccel együtt, hát azért küldtették neki Rákosi Mátyást, aki ugyan nem szólt ott Moszkvába egy szót se, de amikor a követeléseket szembeállították, mindig megmutatták neki Rákosit. Malenkov, Hruscsov és a többiek tudták, hogy kell kezelni. És amikor ez megtörtént, és amikor vállalta ezt a szerepet, nem volt bizonyára könnyű szerep, de azért volt rutinja benne, akkor kérem, igenis szemük előtt lebegett mindig 1956. Erre hivatkoztak Moszkvában, erre hivatkoztak, hogy nem tudják végrehajtani azokat a követeléseket. A magyar kormánynak külön volt zokogó embere Apró Antal személyével, aki elment írni Moszkvába, hogy nem tudunk többet fizetni. Arra hivatkozott, hogy különben 56 lesz. És ez így ment végig. És biztosítottuk magunknak azt, hogy a katonai kiadások is kisebbek voltak, mint máshogy, mert nálunk soha nem haladta meg a jelenlévő szovjet hadsereg erejét, a hadsereg és a rendőrség minden együtt. Azért panaszkodik Boros belügyminiszter. Tehát 1956 forradalma és szabadság harca volt az, ami megtanította arra az oroszokat, megtanította a Szovjetuniót, a kommunistákat, hogy Magyarországot másképp kell kezelni.